Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Peregszászi nyúltenyésztő vagyok. Ugye március 24-e van, a virágvasárnap, és ígértem nektek egy sorozatot, hogy bemutatom a nyulak fajtáit. És most értünk el az egyik legszebb, részemről is legdekoratívabb nyúlhoz, ami ugye nem más, mint a lepke-tarka német óriás nyúl. Ha még új vagy a csatornámon, akkor tudni kell rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi közöttük a különbség, ezt ha megnézed a videóimat, akkor rá fogsz majd jönni. Illetve szeretnélek megkérni, hogy ha tetszik, amit láttál vagy hallottál, akkor lájkold, iratkozz fel a csatornámra, és akár ha szeretnél támogatni, akkor tagságot is lehet most már kérni. Tag is lehetsz a csatornámon, különböző kedvezményeket fogsz majd a későbbiekben ezért cserébe kapni, vagy különböző kérdéseket tehetsz fel privátba, és a többi, és a többi. De nem is erre akarok kihangsúlyozni. Ugye elérkeztünk ehhez a videóhoz, és elég sokat vártatok rá, és hát gondolkoztam is, hogy mi legyen a következő, a harmadik nyúl. A sorozatban ugye az első volt a pannonfehér, a második a fehér német óriás, és általában ugye a német óriások, és most pedig továbbra is a német óriás, meg csak ugye a lepke-tarka német óriás. Na most ugye látjátok ezt a kis csöpséget, hát én nem is tudom, ha ránézek, akkor mindig egy csodálatos látvány tárul a szemem elé, és én úgy gondolom, hogy aki ezt látta már élőbe, vagy csak fotón is, ugyanezt a csodálatos látványt tudja elmondani róla. Erről mindent el lehet mondani erről a nyúlról, csak azt nem, hogy szép. És csak azt nem, hogy nem szép, ugye? Gyönyörű szerintem. Mit kell tudni erről a nyúlról? Hát először is, ezt 1908-ban lett a fajtája bejegyezve. Észak-Lotargiából, vagy Lotirangiából, most bocsánat, ha rosszul ejtem ki, Elszász vidékéről származik elméletileg, de tehát német vonalról jött, ugyanúgy, mint az óriásoknak a többsége, illetve majdnem minden óriás. Onnan lett kitenyésztve. Fontos róla tudni, hogy ugye, mint említettem, 1908-ban került a fajtája beregisztrálva, akkora standardizálták, tehát addigra lettek készek azok a formák, tehát a standard formák, hogy mi is jellemzi ezt a nyulat. Ugye, ha megnézzük szemből, akkor nagyon jól látható, főleg ha pofáját megnézitek, hogy itt az óra körül, ha jól megnézzük, egy lepke forma van. Ugye? Úgy néz ki, mint egy lepke, ami éppen szárnyait bontaná kifele. Ez adta a lepke-tarka nevet. Mindkét pofa zacskóján jobbról is, itt, és balról is, itt egyforma foltok vannak. Mindkét szeme körül fekete, szépen egyforma körbehatárolt színek. A hátán egy 3 cm vastag csík fut, aminek nem szabad, hogy megtörve legyen, tehát ugye 3 cm vastagságban, persze ez egy kifejlett példányról beszélünk. Ő nem egy hagyományos német óriás fajta, ugyanis lényegében nem éri el azokat a nagyságokat, vagy nem érte el a kitenyésztésekor, mint a többi német óriás. Nála egy standard, ami Magyarországon standardban van véve, az egy ilyen 68 cm a hosszúsága, és olyan 6 kilóba megy a súlya, tehát ezt már elfogadják lepke-tarkának. Az alsó súlyhatár az 5 kg, úgyhogy még azt is lehet lepke-tarkának nevezni. De most a tapasztalat az, hogy már lassan 9,5 kilós lepke-tarkákkal is találkozhatunk, tehát súlyba utolérték a német óriásokat. Sőt, ugye gazdaságilag lett ez kitenyésztve, elsősorban a hús miatt. Tehát nem a szépségét, nem csak a szépségét nézték a tenyésztők, hanem elsősorban, hogy egy nagyon jó hústermelő nyulat tenyészenek ki, ami jobbak, mint a hagyományos német óriások. És tudni kell róla, hogy nincs Magyarországon, és itt Ukrajnában sem bejegyzett tenyésztői csoportja, inkább csak így magánnyulászok foglalkoznak a tenyésztésével. Az egyik legnehezebben tenyészthető nyúl, ugyanis maga a pöttyöknek 6-8 pöttynek kell lenni egy oldalán, meg van szabva a gerincén lévő csíknak a szélessége, milyen lehet, a fülek vastagsága,
és a többi, és a többi, de ha elnézitek ezt a kis nyuszit, azért látszódik rajta, hogy egy igencsak jó vérvonalból van. Ugye megvan az a hagyományos tartása, mint ami egy jó, szép nyúlnak a erénye és előnye. Bár most egy kicsit meg van ijedve. Ő amúgy mindössze 7. hetes, tehát még nincs 2 hónapos. 8 testvére volt, abból most maradt jelenleg 6, 2 sajnos elpusztult, és azt neveli az anyja. Az anyja most lett nemrég 1 hete betéve a bakhoz, és be is lett pároztatva. Mit kell még tudni erről a nyúlról? Hogy 2 színben van, található Magyarországon, ami elfogadott, az egyik ez a fajta fekete-fehér, és a kék-fehér. Én legalábbis többről nem tudok. Szokott előfordulni minden alomba olyan példányok, mint ez a kis teljesen fekete nyúl, ő szintén lepketarka, ami érdekesség, és szinte tudomásom szerint nincs is olyan fialása, vagy legalábbis én még nem hallottam, vagy nem találkoztam olyan nyúllal, lepketarka anyanyúllal, ami ha lefialt volna, le lett volna benne legalább egy ilyen teljesen fekete Zsanett nevezetű nyúl. Ezt úgy hívják a nyulászok itt mifelénk, hogy Zsanett. Hogy miért lett ez a neve, ne kérdezzétek. Nem tudom Magyarországon, hogy hívják a lepketarka alól ezt a feketét, de mi ezt Zsanettnek hívjuk. A normál tenyésztők, akik valóban tovább tenyésztik ezt a fajtát, ők soha nem vonják be a tenyésztés folyamatába, ők mindig kiszelektálják, és csak a lepketarkát, ami fehér-fekete tarkákat hagyják meg a tovább tenyésztés céljára. Én viszont tapasztaltam és láttam olyan tenyésztőket itt Kárpátalján, akik ugyanúgy bevonják a fekete nyulakat is, hiszen attól, hogy fekete a nyúl, például egy bakként vagy nőstényként benne van a génállomány, és ugyanúgy kijönnek nagyon szép lepketarka nyuszik a pároztatásokból. Ugye ők testvérek. Nagyon szépek amúgy. Tudni kell még róluk, hogy nagyon jól növekednek. Ugye normálisan vannak étetve, napi 40 grammot is képesek növekedni. Tehát ők is elérik azt a növekedési nagyságot, mint például a hagyományos német óriások. Aránylag tehát jól vemhesednek, viszont nehezen pároznak. Én legalábbis ezt tapasztaltam. Sőt, nem csak én, hanem itt a környékemen, akikkel beszélgettem nyulászokkal, és tartom velük a kapcsolatot, főleg akinek van lepketarkája, mind arra panaszkodott, főleg most ősztől tehát kora ősztől, ilyen szeptembertől egész mostanáig, ilyen februárig, hogy szinte egyáltalán nem akart megállni egyik nőstény sem a baknak. És több bakhoz is volt téve, mert hiszen ezek is válogatnak. Tehát, hoppá! Ez egy igazi golyós ugrás volt. Szuper, tehát ekkorát tud ugrani. Tehát ezek is válogatnak a bakok között, de mégis azt vettem észre, hogy nem akarnak. Tehát nekem se nagyon. Volt 2 nőstényem, az egyik ugye, ami le volt bénulva végül a lába, az le is fialt, tőle is lettek kicsik, de ő se nagyon akart bepározni, tehát nagyon nehezen párzott be. És most mutatom az anyjukat, egy pillanat. Na itt már cserélnem kell a ládát, mert egyszerűen, sőt lehet be is törik alatta, egyszerűen ez alig fér ide. Ez az anyjuk. Ez az ő anyukájuk. Eddig összesen egy fialása volt. Most, ha Isten megsegít, akkor meglett a második pároztatás is. És most lesz a második fialása. Hát már most eléri, 7,5 kilónál van. És látjátok, elég szépen hullik a szőre. Én úgy gondolom, hogy formára, mindenbe, hosszúságba a standard méret felett van, és én úgy gondolom, hogy egy nagyon szép példányról beszélünk, jó a genetikája. Olyan helyről igyekszek mindig vásárolni én is, ahol valóban nagyon szép nyulakat tartanak. Nézzétek meg! Ezek a füleknek a beállása, egy kártyalap nem ment be a fülek közé, olyan szépen
előre tolja, és a bak is hasonló, amivel be volt pároztatva, és ugye azok a gyerekein is látszik, hogy ugyanilyen szépek lettek. Tehát most, ha elképzeljük ezt a nyulat, ha van benne 7,5 kg, na ne szaladj el, akkor körülbelül ennek a vágási súlya minimum egy 4 kg kijön belőle. 4 kg 30 deka, 4,5 kg akár tiszta hús. Hiába német óriás, vékony a bőre, és nézzétek meg, kicsi a fej. Tehát nincs az a hatalmas fej, mint a hagyományos német óriásoknál, és nincs az a hatalmas fül sem. Sőt, kifejezetten tilos, hogy ettől nagyobb füle legyen, tehát ez egy ilyen standard 15-18 centis fül. Ettől nagyobbra nincsen szükség. Ezen az oldalt pont 7 pöttye van, sőt itt 8, itt viszont rengeteg. Úgyhogy a pöttyök szempontjából a kiállításon elég sokat veszítene, hogyha ezt elvinném egy kiállításra, de nem célom kiállításra vinni őt, hiszen nem másoknak tenyésztem, hanem elsősorban saját magamnak. Ha eljönnek anyukák gyerekekkel, hát a gyerekek nem győznek csodálkozni ezekbe a szép nyuszikba, és ebbe a látványban, amikor meglátnak egy ilyen szép nyulat, már csak azért megéri tartani, hogy egy ilyen szépséget látsz a saját udvarodon. Mit kell még róla tudni? Úgy említettem, hogy nehezen, bár jó a vemhesedési aránya, ez azt jelenti, hogy ha bepárzik bakkal, akkor hozzávetőlegesen több mint 90%, hogy lesz kis nyúl. Sőt, nagyon sokat fial. Tehát átlagosan ilyen 8 és 14-16-ot is tud produkálni. Viszont sajnos, bár nagyon jó anya, de egyszerűen képtelen ennyit megtartani, vagy ha nagyon ritkán van is olyan anya, ami felbír nevelni mondjuk 8-tól többet, akkor nagyon-nagyon el lesznek maradva, és nagyon-nagyon satnyák lesznek, és valóság az, mire elérnék a vágós súlyt, sőt, mire elérnék a 4 hónapos kort, addigra egy 20-30%-a garantáltan ebből a mennyiségből el fog hullani. Tehát a legideálisabb, hogyha ilyen 7 vagy max 8 kisnyulat, de inkább a 7 kisnyulat hagyunk meg alatta, és ami nagyon fontos, hogyha megvan a 7 kisnyúl, akkor nagy eséllyel 6-ot fel fog nevelni. Tehát megint csak nem üti meg azt a mércét így tenyésztés szempontjából, vagy hús szempontjából, mint például a pannonfehér. Nem lehet őt úgy beállítani, hogy most akkor elképzeled, hogy ennyi lesz, vagy annyi lesz, húsod lesz belőle. Ő dönti el, hogy kikor, mivel, hogy fog pározni. Ilyen értelemben persze mesterséges körülmények között ezt elő lehet segíteni, de azt mondom, hogy ez nem az a fajta segítség, ami hogyha valaki hússal akar foglalkozni, ez neki segítséget jelentene. De őtet nem is inkább a hús miatt, hanem inkább a látvány miatt. Ugyanígy egy nyúl, de hús miatt is tökéletes, egy otthoni portának a dísze, hiszen dekoratív, gyönyörű, szép, nézzétek, nagyon nyugodt, nem egy ideges nyúlfajta, tehát abszolút, de mellé teszem a kicsit is. Hát, ha nem ugrik-e? Látjátok? Hát szerintem álomszép. Sajnos elég sok olyan betegsége megmaradt, ami a német óriásokra jellemző, ilyen például a szőrhullás, ha nem is olyan mértékben, mint a német óriás, de ugyanúgy rá kell figyelni, meg kell nézni a nyaka körül, és a fülatkát is ellenőrizni kell, mert hajlamos az atkásodásra. Ilyen súlyban már 7,5 kg felett akár előjöhet, mint említettem, a talpfekély, mint a többi német óriás nyulaknál, illetve, hát nem tudom, ha mi történt nekem, az én ugyanilyen szépennek a testvére volt nőstény nyulammal, egyszerűen gondolt egyet, és fialás utáni harmadik vagy negyedik héten, ötödik héten egyszerűen lebénult. És utána olvastam az irodalomba is, sehol nem írja, hogy mi okozhatja, vannak különböző feltételezések, de igazából, hogy mitől bénult le, hogy lehetne meggyógyítani, szinte semmi. Volt rá egy olyan lehetőség, hogy próbáljam pótolni a kálciumot, és lesz rá egy 10% esély, hogy helyre jön. Én kipróbáltam, mivel szépen evett, addig is folyamatosan még 2 lábon mászkálva is, tehát a 4 láb helyett, de végül le kellett, hogy vágjam. Hát egyszerűen, röviden és tömören szerintem ennyit erről a nyúlról.
Nagyon szép a bundája, érdemes kikészíteni, nagyon sok mindent lehet belőle csinálni, és hát nem tudom. Tehát, hogy igazából nem tudok már mit mondani róla, de az egész világon elterjedt. Az egész világon elterjedt ez a nyúlfajta, legfőképpen a szépsége miatt és a jó hússzava miatt. Természetesen most is folyamatosan azon vannak a tenyésztők, hogy egyre jobb állományt állítsanak elő. Én szintén ezen vagyok, tehát igyekszek úgy összeválogatni a génállományokat, hogy egyre jobbak legyenek, illetve hogyha most is sikerült az előző nyulamat német óriással pároztatni, és abból is kijöttek nagyon szép nyuszkók, mindjárt mutatok is nektek, csak ezt elrakom, mert félek, hogy elmegy addig. Őtet is. Egy pillanat, hozok egyet. Sikerült is, hát őnek is lepketorka, nem nagyon látjátok, rögtön ráteszem egy dobozra, pici víz ráömlött az itatóból. Ő is a lepketorkának és a német óriásnak a leszármazottja. És ő szintén, aki egy kicsit itt be van most ijedve, hát nincs olyan szép, mint az eredeti, nincs olyan szép, ez tény és való. Viszont, hogy tegyem, hogy viszont gyönyörűen nőnek. Tehát 3,5 hónaposak, 3 kiló felett vannak. Nagyon jó a hús teljesítményük. Talán a formájuk nem olyan szép, és illetve eltűnt itt a hátán, csak egy ilyen 1 centis csík van. Tehát ebből is látszik, hogy a tenyésztéssel, ezzel a pároztatással beleszóltunk a folyamatba. Tehát ezek most jelenleg mivel nem lettek szépek, ezért kerülnek levágásra, tehát nem mennek tovább tenyésztésre, nem nagyon van értelme. Jó, hát köszönöm, hogy végignézted a videómat, köszönöm, hogy követsz engem, de ha még nem, akkor kérlek, kövess most már, és tedd fel a kérdéseidet, illetve ha bármibe tudsz szakmailag hozzászólni, nagyon szívesen várom a különböző hozzászólásokat, hiszen tanuljunk egymástól, hiszen minél többet megosztunk a tapasztalataink alapján egymással, annál jobban fogjuk és könnyebben tudni tovább tenyészteni ezeket a nyuszikat. Hát további kellemes napot kívánok nektek, és köszönöm, hogy néztetek. Sziasztok!